Jó reggelt kívánok! Szia! Szia! Tesó, milyen izébe jöttél, kismuk cipőbe, egyelek meg? Hát ne bóckodj! Nagyon menő. Az egy topánka. Az egy konkrétan Nem? topánka. Mokaszín, az topánka. mokaszín. Jó, nem kell kifigurázni. Nagyon a cipő. Ha egy vászonnadrágot vettél fel hozzá, még rajabb lettél volna. Ja, Nem hagyjál baj, már. így is jó Picit ez. boka fölé ért volna, tudod? Jó, persze. Tiszta dzsuk Húzz egy lett kicsit jó. feljebb a nadrágot, hogy lássuk a bokád, egy kicsit csak. Úgy. Ez az. Ez az. Hogy hívnak? Orbán Viktor vagyok. Mivel foglalkozol? Főként azzal foglalkozom, hogy megvédjem Magyarországot Brüsszeltől, Sorostól, és néha még a saját kormányomtól is. Becsülendő dolog. Saját dalaid vannak? Hogy ne lennének. Milyen stílus? Szuverén értékeket képviselnek, de azért a rappes vonal is benne van, mert ezt most nagyon élem. Amit hoztam ma az X-faktorba, az egy saját dal, az a címe, hogy Gyere Mészáros, és ez arról szól, hogy megálmodtam magamnak egy Magyarországot, ami tudom, hogy majd eljön egyszer, megérkezik, és én várom, de amíg ez nem ér ide, addig én azulok. Rettetően várjuk, gyere, hagyd szóljon!